Végre megtörtént a rég várt viszontlátás. Nincs köszönet benne. Nincsen Isten áldás. Láttam jó atyámat. Vagy csak koporsóját. Annak sem látszott ki, csak az egyik széle. Ezt is akkor láttam kinn a temetőben, mikor jó anyámat tettük le melléje. Sem atyám, sem anyám nincs többé, nem is lesz már, kiket szoríthatnék dobogó keblemhez. Akiknek csókolnám még a lábok nyomát is, mert engemet szívök vérén neveltek fel, mert körülöveztek, mint a földet a nap lángoló sugári, szent szeretetökkel. Ó, atyám, ó, anyám, miért távozátok? Tudom, hogy áldás a sírnyugalma rátok, de mi nektek áldás az átok én nékem, melytől szegény szívem csakhogy nem reped meg. Ha így bántok velem ti, kik szerettetek, mit várjak azoktól, kik nem szeretnek? Itt hagytak. Elmentek. Nem is jönnek vissza. Omló könnyeimet sírjok halma issza. Folyjatok könnyeim, folyj te forró patak, szivárogj le hideg orcáikra halkan, hadd tudják meg rólad. Árva gyermeköknek, elhagyott lelkén mi égő fájdalom van. De nem, inkább eltávozom innen, hogy sem könnyem állja hozzájuk lemenjen, mentsen Isten tőle. Édes jó szüleim, hogyha megéreznék fiúknak keservét, szerető szívük a sírban sem pihenne. Egy bú lenne nékik a hosszú öröklét. Isten veletek hát. Csak egyszer még. Egyszer ölelkezem össze sírkeresztetekkel. Olyan a két ága, mint két ölelő kar. Mint ha apám s anyám nyújtaná ki karját. Tán fölemelkedtek halotti ágyokból. Fiókat még egyszer ölelni akarjátok. A vers menedékhely, ha elbújnánk a világzaja elől, és helyettünk beszél, ha félünk kimondani érzéseinket. Én Luther Imre vagyok, ez pedig itt a vers helye. Iratkozz fel a csatornámra, és én kimondom, amit a vers elmond.